A város legfontosabb híreinek, eseményeinek összefoglalójával a Pécs TV híradóját látják. Köszöntöm nézőinket! Honosítási ceremóniának adott ma otthont a Boldogságháza. A magyar állampolgárságot bizonyító iratokat ünnepélyes keretek között dr. Újvári Jenő, városunk alpolgármester adta át. Havonta 10-12 külföldről Pécsre, illetve Pécs környékére települt személy kapja meg a magyar állampolgárságot. A honosítási eljárás 2-3 évet vesz igénybe. Akik nem voltak magyar állampolgárok, állampolgársági ismeretekből vizsgát kell tenni, és elő van írva, hogy milyen iratokat kell becsatolni a honosítási kérelemhez. Kell egy önéletrajzot csatolni, a külföldi anyakönyvi kivonatokat, lakbizonylatot, megélhetést, illetve lakásbiztosítási okiratokat, erkölcsi bizonyítványt. Az állampolgárságért folyamodók többsége a környező országokból áttelepült magyar. Itt próbáltak új életet kezdeni, és ezt szeretnék hivatalossá tenni. Az elmúlt években főleg Erdélyből, Kárpátaljáról és a háború folytán Jugoszláviából érkeztek hozzánk. Vannak különleges esetek is, Afrikából is, ma például Szibériából egy ottani magyar, de arabok is gyakran vannak itt, akik vagy ide nősültek, vagy itt jártak iskolába, és itt kívánnak letelepedni. Azt hiszem, hogy Pécs befogadó volt mindig, hiszen a történelme is ezt bizonyítja, és ma is remélem, hogy ez így van, mert minden itt élő ember tudja, hogy ők nem szegényítenek, hanem gazdagítanak minket. Pop Erzsébet Romániából költözött Magyarországra. 11 éve a Pécset, új családja van, jó munkahelye, kedves kollégái, és most már hivatalos a magyarságát bizonyító okmányai is. Milyen érzés volt megkapni ezeket a papírokat? Hát eleinte nagyon feszült voltam, de most már egyre jobb minden, kellemes, nem tudom mit mondani, nagyon jó. Szerkesztőségünkhöz fordultak a 2. számú integrált szociális központ Krisztina téri konyhájának vendégei, mert, mint elmondták, régóta elégedetlenek az étel minőségével és összetételével. Hogy panaszuknak nyomatékot adjanak, egyfajta csendes demonstrációt is kilátásba helyeztek. 2000 áprilisában döntött úgy Pécs közgyűlése, hogy a szociális intézmények konyháit és az étkeztetést vállalkozóknak adja bérbe. A közbeszerzési felhívások megtörténtek, és január 1-ével az új üzemeltetők vették át a működtetést, ám úgy tűnik nem mindenki megelégedésére. Nagyon finom és nagyon bőséges volt a koszt. Na most 1-től ugye egy vállalkozó vette át ezt az egészet. Az első héten jóformán majdnem, hogy ehetetlen volt az étel. Kevés is, a minőségesen jó, úgyhogy egyáltalán két hétig ki kellett önteni. Most van olyan nap, amikor egyszer lehető egy héten vagy kétszer, de különben most se. Egyszerűen minősíthetetlen. Tehát magyarul a hazavitt ebéd 80%-a most már, mert nem állítva 80%-a, de akkor a szemétbe került. A panaszok igazából már változtak. Évelején történt a váltás a konyhánkon, addig a saját 400 adagos szociális konyhánkról történt az étkeztetés. Az első két hétben volt jelentősebb igazából a probléma. Az idősekkel együtt szoktuk kérni a változtatásokat, illetve az étlapmódosításokat. Ennek azért meg szokott lenni az eredménye. A Pécsi Környezetvédő Kft., vagyis az ebédről gondoskodó cég napi 3500 adag ételt biztosít a város több intézményének is. Állításuk szerint csak az itteniek panaszkodnak az étel minőségére. Sajnos vannak szélsőséges vendégek, akik nem tudni mi oknál fogva gerjesztik az indulatokat. A ide hordott étellel párhuzamosan hordjuk ugyanennek az intézménynek két tagintézményébe az ebédet. Mindenhol maximálisan meg vannak elégedve. Hetekig itt álltunk az ajtóba, hogy mondják el a véleményüket. Amikor itt álltunk a Mónikával, az igazgatónővel, soha senkinek semmi gondja nem volt. Mi magunk a jegyzőkönyveinkben apróbb hiányosságokat állapítottunk meg. Ezekről a jegyzőkönyvekről fokozatosan és minden nap tájékoztattuk a vállalkozót is, aki meg is tette erre az intézkedéseket. Ezek a indulatok, ami most szélsőségesek egy kicsit megnyugodnak, akkor egészen másképpen lesz. Szerintem ez lefut, minden csoda 3 napig tart, ez a rendszer beáll, és akkor ezzel kérdés megoldódik. Én nem látok olyan nagy problémát itt, szóval én szerintem ez kicsit föl van fújva.
Az itt élők többsége egyetért azzal, hogy a minőség és a mennyiség hétről hétre fokozatosan javul, így az is elképzelhető, hogy a hó végére teljes elégedettségükről tájékoztatják televíziónkat az idejárók. Fennállásának 25. évfordulóját ünnepli a Budai Nagy Antal úti óvoda. A nevelési programban kiemelt terület a vizuális és testnevelés, valamint a gyermekek egyéni képességfejlesztése. A Budai Nagy Antal úti óvoda 1976. februárjában nyitotta meg kapuit. Akkor 160 gyerek iratkozott be az óvoda hadcsoportjába. A demográfiai hullámnak köszönhetően 1976 és 86 között igen magas létszámmal, 160% fölötti kihasználtsággal működött az intézmény. Bár az utóbbi években itt is csökkent a beiratott gyermekek száma, az óvoda ma is nagyon népszerű a kisgyermekes szülők körében. Valószínűsíteni tudjuk, és úgy gondoljuk, hogy ez az elmúlt évtizedes pedagógiai munkánknak köszönhető. Az idejáró gyerekek most szülőként visszahozzák a gyermekeiket, tehát már az előzménye is olyan volt a nevelő munkánknak, és mi erre építve fejlesztettük tovább, és most is 110%-os kihasználtsággal dolgozik az intézményünk. A szülőkkel a kapcsolatunk kiemelkedően jó, minden kezdeményezésünkbe bevonjuk őket, úgy a szakmai munka szervezésébe, irányításába, leginkább a kontrollálásába, és ők nagyon szívesen részt vesznek ebben. Így egyáltalán nem meglepő, hogy a gyerekek is elégedettek óvodájukkal. Na persze az ő sajátos szempontjaikat emlegették, amikor arról kérdeztük őket, hogy mi az, amit leginkább szeretnek az óviban. Egész nap játszani, meg aludni. A 25 éves jubileum alkalmából rendezett ünnepségen részt vettek az intézmény jelenlegi és volt dolgozói, és persze az óvodások is aktív részesei voltak a születésnapi programnak. Rendhagyó sajtótájékoztatót tartottak ma az MTV Pécsi körzeti stúdiójának külsős munkatársai. Az egybegyűltek azt kifogásolták, hogy közülük egyesek már több hónapja nem jutnak hozzá elvégzett munkájuk ellenértékéhez. Ezért nyílt levélben fordultak a Magyar Televízió RT vezetéséhez, melyben kérték számláik 10 napon belül történő kiegyenlítését, és azt, hogy a televízió elnöksége tegye egyértelművé, mi a szándéka a körzeti stúdiókkal. Amennyiben ez nem történik meg, úgy a levél aláírói tudomásul veszik, hogy idézzük, a közszolgálati Magyar Televízió az ellehetetlenítés taktikájával igyekszik megszabadulni a körzeti stúdiókban dolgozó külsős kollégáitól. A helyes légzéstechnika elsajátítása nem csak az asztmában vagy más tartós légúti megbetegedésben szenvedők számára lehet fontos. Ezt felismerve a Szivárvány Gyermekházban szervezik a légzésjavító jóga foglalkozásait. Az Etka Jóga névadója a szegedi születésű 82 esztendős Etka anyu, aki állítása szerint egyetlen 20 évessel sem cserélne. Az ő módszereit tanítja Dénes Györgyné, hogy bebizonyítsa, az ember ura lehet testének, és megőrizheti frissességét is. Az embereknek a nagyon-nagyon nagy százaléka görnyedbe esett vállal, háttal közlekedik, ahelyett, hogy domborodna a mellkasa, mint ahogy Edka anyó mondja, és ezáltal laza gerinccel és ellazult izmunkkal tud mozdulni. Az oktató a helyes légzést, a mozgást és az egészséges táplálkozást tartja a legfontosabbnak. Összehangolva ezeket, a jóga a beteg embereknek is gyógyulást jelenthet. Nagyon fontos, hogy ők is megtanulják a helyes testtartást, a helyes légzést, amivel a helyes légzés alatt tüdő munkáját segítjük, a szív munkáját segítjük. És a gyakorlatok segítségével a foglalkozások során mindezt elérhetjük. Kellemes, alig várjuk, hogy jöjjünk a foglalkozásra. Nekem a kézizületeimnél segített, a gerincemnél és a lábamnál. Egy idő után úgy érzi, hogy beépült az egész énjébe, az egész egyeniségébe. Más leszek, egy életformát jelent ez tulajdonképpen azok számára, akik megértik és meg akarják érteni és gyakorolják. Nagyszabású esküvő gála zajlott ma a Hotel Palatinusban. A házasságkötéshez kapcsolódó kellékek, meghívók, csokrok és torták mellett divat bemutató keretében természetesen esküvői ruhákban is gyönyörködhettek a megjelentek.
A Pécsi Kulturális Központ immár 7. alkalommal rendezte meg az esküvői gálát, amelynek célja az volt, hogy lehetőség nyíljon az esküvői szolgáltatás nyújtó vállalkozások és a házasulandó párok közötti kapcsolatok kialakítására. 16 kiállítónk van. Két mennyasszonyi ruhás, vőlegény ruhás, akkor tűzi játékosok, virág, tehát minden, ami mennyasszonyi autó, ami idén ugye most másodszor van, de szerintem nagyon szép és exkluzív ez a fehér bújik itt a ház előtt. Lufi dekoráción keresztül a mennyasszonyi tortáig, tehát mindennel gyakorlatilag. Sőt, itt rendkívül ügyfélfogadás keretében megrendelhetik a házasságkötőteremre vonatkozó szolgáltatásaikat is. A házasság előtt álló párok divat bemutatón ismerhették meg napjaink esküvői divatját, és egy nyilvános házasságkötésen akár a ceremónia legapróbb részleteit is elleshették. A tavalyihoz képest egy picit kevesebben vannak, a házasságkötések száma is egy picit kevesebb a tavalyihoz képest. Úgy érzem, hogy a 2000 év az egy olyan dátum volt, amikor többen kötöttek házasságot, de munkait, mivel hogy pénteki napra esett ugye az idei esküvőgálánk, ezért sokan dolgoznak még, én úgy gondolom, hogy délután azért sokkal többen lesznek. Akik megtekintették a gálát, azok elégedettek lehettek még akkor is, ha csak távlati terveikben szerepel az esküvő. Tetszett a kínálat, körülnéztünk, mindent megnéztünk, elég teljes körűnek tűnt ez a szolgáltatás. Mindent meg lehet találni, amit úgy kitalálhat az ember egy ilyen szép alkalom. Megkérdezhetem, hogy mikor lesz a nagy nap a ti esetetekben? Hát vagy idén augusztusban, vagy jövő májusra tervezték az esküvőt. A város legfontosabb híreinek, eseményeinek összefoglalójával a Pécs TV híradóját látták. Műsorunkat időjárás jelentéssel folytatjuk. Ha tehetik, maradjanak velünk. Szombaton előbb több órás napsütésre, majd délutántól kisebb felhősödésre számíthatunk. A szél mérsékelt marad, hajnalra a hőmérséklet -10-17 fokig süllyed. Vasárnap erősen felhős lesz az ég, kisebb havazás is előfordulhat. A nappali hőmérséklet 0 és plusz 5 fok között várható. Néhány téma a szombati dunántúli naplóból. Több kilós homlokzatdarab hullott egy autóra tegnap délelőtt a Jókai utcában, egy magántulajdonban lévő kétemeletes épületről. A kő hajszál híján a járókelőkre zuhant, a Városüzemelési Társaság ügyeletesi az onlás helyszínét körülkerítették. A dunántúli napló információi szerint az épületek állagának ellenőrzése az önkormányzat műszaki osztályának hatáskörébe tartozik. Egy férfi, több eset. Magyar Sándor szigetvári képviselő egy róla szóló dunántúli naplóban megjelent cikk után arra kérte a szerkesztőséget, hogy szembesítse őt az írásban megszólalókkal. Az álláspontok nem közeledtek, Magyar Sándor pedig rágalmazási pert indított ismeretlen tettes ellen. További részletek a szombati dunántúli naplóban.